Mit fotózol? Mit fotózol? Kérdem meg tőle. Mit fotózol? Jöttem vérnyomást állítani. De nagyon be kéne csukni ezt az ajtót. Kösz, Tomi. Sziasztok! Elkezdtük az 5. résznek a forgatását. Csukd már meg, fiam. Mindig megnézi őket. Először is szeretnénk nagyon sok boldog karácsonyi ünnepeket és boldog új évet kívánni mindenkinek, mert körülbelül karácsony előtt fog ez a videó megjelenni nem sokkal. Először is ismét megköszönném a rengeteg pozitív dolgot, amit kapunk tőletek így a videók során, illetve a következő videókban maximálisan próbálunk nektek úgymond eleget tenni azokban a dolgokban, hogy nagyon sok megkeresésünk jön, hogy amit így láttok a videókban, autók, hogy arról nem esik szó, hogy próbálunk egy picit nézőközönségünknek eleget tenni ezekbe a dolgokba, hogy nyugodtan lehet kommentelni, illetve kéréseket feltenni, hogy melyik autóval foglalkozunk egy picit jobban. A mai adásban is lesz több ilyen dolog, ami a ti kéréseteknek próbálunk eleget tenni. Nagyjából összefoglalom, hogy a mai műsor miről fog szólni. Van egy 635 CSI átadásunk, Facebook oldalon már láthattátok, azt az autót mutatjuk be egy picit. Ezen kívül beszélünk egy sárga S4-es Audiról, amit szintén ti kértétek, hogy egy picit foglalkozzunk vele. Vettünk E30-at, megnézzük, hogy a műhelyben milyen munkálatok folynak, melyik autóval hol tartunk. Fogjuk ismét egy picit boncolgatni ezt a magyar klasszik autópiacot. Erről is van egy pár gondolatom, és ebben kapcsolatban is köszönöm mindenkinek, aki szinte azt mondhatnám, hogy rengeteg ember írt, jelezte, hogy maximálisan együtt ért ebben a gondolatsorommal. Lesz egy kis műhelyélet, meg egy kis szokásos hülyeség, ami már tőlünk megszoktatok. Ezen kívül még, amiről szeretnénk szót ejteni, hogy elindul a E30 Store nevű weboldalunk, e30store.net. Rengeteg megkeresésünk jött több különböző klasszikus BMW alkatrészekkel kapcsolatban, és megpróbáljuk egy picit ebbe is úgymond az ügyfeleknek, illetve nektek egy picit kedvezni és eleget tenni, hogy megpróbáljuk egy ilyen webshopba feltölteni az összes eladásra kívánt alkatrészeinket, mert tényleg napi szinten mondhatni, hogy akár 100 megkeresésünk is van klasszikus BMW alkatrészekkel, csak mivel nálunk is folyamatosan újulnak meg az autók, ezért nagyon kis százalékban tudunk kiszolgálni ügyfeleket, és ide megpróbáljuk feltölteni azokat, amiket eladásra szeretnénk kívánni. Ezen kívül rengeteg megkeresésünk jött a ruháinkkal, illetve a pulóverek, mellények, kabátok, stb., hogy lehetne ilyet vásárolni. Erre is próbálunk nektek kedveskedni, hogy most már tudtok rendelni pulóvert, illetve bármilyen kári exkluzívos ruházatot, vagy bármi, lesznek téli sapkáink, lesz nagyon sok jó kiegészítőnk, de ezt is meglátjátok. Azt még elfelejtettem, vagy megmutatok itt gyorsan egy kis... Eddig is kedveskedtünk az összes ügyfelőnek egy kis portfólióval, de most az egy picit ilyen komolyabb hangvételűt csináltunk, így a felújított autóink mellé szeretnénk kedveskedni a ügyfeleknek ezzel a kis könyvecskével. Szerintünk elég jól sikerült, de majd megmondjátok ti is, hogyha esetleg nálunk autót újítattok fel, és kaptok egy ilyet. Nem is borítottam össze nagyon semmit.
megszokottól eltérően most kint kezdünk az udvaron, mert az időjárás már nem annyira kedvez. Vannak nálunk most szervizen általunk felújított autók, ezt mindig úgy egyezünk az ügyféllel, hogy egy 2-3 ezer kilométer után szeretnénk őket látni. Ezért tért most vissza az E30, illetve az E34, mind a kettő autónk teljesen hibamentesen teljesítette ezt a pár ezer kilométert, tényleg mondhatni, hogy nulla hibával. Az M3-aink azok teljesen végső stádiumban vannak a forgalomba helyezéssel. Egy picit nyögvenyelősen ment ez a Nyugat-Európába való beléptetés, de hála Istennek már mindegyik német papíros, és várják a magyar forgalomba helyezéseket, csak azért látjátok itt az autókat hónapok óta. A mi részünkről készen vagyunk az összessel, csak a papírozása van még hátra az autóknak. Ezen kívül jött még egy pár úgymond érdekesebb autónk, ami már a jövő évi ügyfeleink, vagy a jövő évre tervezett dolgainkba fog szerepelni. Valószínű, hogy a januárt az M6-tal kezdjük, utána párhuzamban az M535i, meg ezzel párhuzamban van egy Alpinánk is, ami teljes restaurálás, egy B9, meg ezen kívül van még egy-két E38, meg egy-két ilyen picit szokványosabb típus, de a következő adásban úgyis látni fogjátok ezeket, ami már januári adás lesz, de mindenképpen nagyon jó tartalmakkal fogunk titeket várni. Az előző adásban már láthattátok őt is, ő egy N1 M3, egy Imola Road, az autó teljesen fel lett újítva, ő is a tengeren túlról érkezett, ő is igazából részünkről 100%-osan készen van, már egy jó ide egyébként elkészültünk vele, ő is már német okmányos lett, és várja a magyarországi forgalomba helyezést. Őt is egy picit majd be fogjuk nektek mutatni, egy picit úgy konkrétabban, vagy hogy minél több információt megosztunk veletek az autóval kapcsolatban, mert sok érdekességet rejt ő is. Bejövünk a műhelybe, itt is megmutogatjuk, hogy milyen munkafolyamatok vannak. Lehalkítottuk a zenét, kikapcsoltuk, kihúztuk a rádiót, mindent. Az előző műsorokban láthattátok már egy saját E34-ünk, egy 25i, ami értékesítésre fog kerülni. Mondjuk valószínűleg nem Magyarországon, mert egy picit belemerültünk a témakörbe. A gyári színkódjába kevertük a legnagyobb ezüstmetál szemcsét, és így az autó egy kicsit olyan extrémebb fényezést kapott. Nekünk nagyon tetszik, de majd meglátjátok ti is. Ezen kívül itt vannak az alkatrészei szana szét, kompletten teljes új gyári üzemanyagrendszertől elkezdve, futómű, motor, igazából mindene az autónak teljesen új lesz, de őróla is a következő adásban már teljesen összerakottan is fogtok látni róla anyagot, illetve szerintem készen lesz teljesen az autó. Az újabb projektautónkat szeretnénk egy kicsit tüzetesebben bemutatni. Ez egy E34 M20 B25-ös motorral szerelt példánya. Úgymond egy igazi pajtalelet volt. Sajnos meglátszódott rajta az idő, vasfogoly nem volt használva, de nem akartuk elengedni a kezét. Mind a motorját, mind a karosszériát már részben rendezhettük egy kicsit. Most éppen a futóműveket rakjuk fel a kocsi alá. A motort azt teljesen szét kellett szedni, össze volt minden egyes alkatrésze rozsdásodva, oxidálódva. Teljesen rendbe lett téve az is, későbbükben azt is láthatjátok majd. Futóművel ugyanez volt a sztori, hogy minden egyes alkatrész, ami úgymond cserélhető volt, amit lehetett kapni, azt megvettünk bele újat, amit meg még úgy láttuk, hogy azt fel tudjuk újítani, azokat ugye természetesen itt a műhelybe felújítottuk őket. Ha majd szétnéztek pár képen, meg itt mellettem is látható, hogy ezek a saját felújítások. Igyekszünk úgy gyárias állapotra hozni a gépkocsit, plusz még egy-két extrát szeretnénk pluszba beletenni, mint ilyen, hogy tempomat, klíma, 4 elektromos ablak, amik sajnos ezekben a modellekben még nem igazán voltak. Jött be hozzám Peti, hogy
Jó ez a szín, de valamit találjunk már ki rá. A kocsinak a gyári színkódját követtük, az pedig a 205 Malahit Grün Metallic névre hallgat. Aztán fölhívtam a beszállítónkat, hogy mit tudnánk erre kitalálni, és akkor az alapszínt azt nem módosítottuk, hanem a színben lévő legapróbb ezüst metál szemcsék voltak benne, és az ő tanácsára csináltuk azt, hogy kicseréltük szimplán ezeket az ezüst szemcséket a lehető legnagyobb ezüst szemcsékre, és ezt a végkifejletet kaptuk meg. Fújás közben kicsit úgy éreztem, hogy sok lesz, hogy diszkós lesz, de hál' Istennek rákerült a lak, és az összes eddigi visszajelzés alapján nem lőttünk mellé most sem. Van egy E30-unk, komoly lakatos munka, és amivel nagyon sűrűn találkozunk, a jó magyar szakembereknek a keze munkáját kezdjük előről újra a kedves ügyfél, illetve tulajdonos nagy örömére. Lakatolás, fényezés, futómű, motor, stb. Csak hogy mindig 1-2-3 E30 folyamatosan van nálunk. Ezen kívül van egy Carbon Schwarz M3-unk, ő manuálosítva lesz, SMG jelen pillanatban, komplett hátsó futómű felújítás, illetve egy jó pár ilyen kis szépészeti beavatkozás lesz az autón. Ez a E34-nek egyébként a futóműveit kiterítve a földre. Amit a bevezetőben már mondtam, hogy a 6-osunk elkészült, még egy pár ilyen apró kozmetikai beavatkozás van, a polírozásnak a legutolsó lépcsőjét fogja most megkapni az autó átadás előtt, illetve egy apró átnézés van, ővele is azért mentünk egy jó pár kilométert, ő egy OT-s autó lett. Olaszországból származó autó, karosszéria az rendkívül jó állapotnak örvendett, inkább ilyen néha is sérülésekből fakadó, nem jól megcsinált, nem is tudom, karosszéria munka, illetve ilyen problémák voltak az autón. Ez a tipikus ilyen olasz javítás, illetve karosszéria munka volt az autón. Kisebb felújítással indultunk el, de aztán az ügyféllel egyeztetvén az lett a vége, teljes mértékben rám bízta egyébként az autónak a küllemét, illetve felni, stb. Mindent az ég adta a világon. Egy úgymond teljesen gyári állapotú autó volt a cél, kapott egy minimális kis ültetést, illetve egy BBS RC-t. Az autó egyébként OT-s, mint ahogy említettem az előbb is, azt külön kiemelném, vagy külön nagyon nagy örömmel töltött el minket, hogy amikor elvittük OT vizsgára az autót, elképesztően megdicsértek minket az autó munkájával kapcsolatban, küllemével. Majdnem mondhatni, hogy a komplett vizsgasort lehívták az aknába, nagyon jó esett az a rengeteg pozitív dolog, amit kaptunk az úgymond idősebb szakiktól. A belseje az kapott egy ilyen kis frissítő festést, kormány újra bőrözve, egy-két műanyag kiegészítő, ami el volt törve. Ezen kívül a motorja az teljesen rendbe lett téve. Gyári klímás, elég jól felszerelt. Szerintünk egy nagyon ikonikus autót tudtunk újra visszahozni az élők sorába, vagy az autó összességében szerintem a maga a cápa, illetve a 6-os sorozatnak egy nagyon ikonikus darabja, ami újra legjobb fényével pompázik. Lehet, hogy talán még újkorában sem volt ilyen szép az autó. Hétfőn átadás lesz, majd szombati napot még rászántunk arra, hogy utolsó simításokat véghez vigyük rajta, kis fényesítőpolír, üvegtakarítás, stb. Én úgy gondolom, hogy az ügyfél teljes mértékben meg lesz elégedve az autóval, ugye hozzuk a szokásos Károly szintet. Amit már az előző adásban is láthattok, egy E46 M3, ővele is a karosszéria munka elég jó előre haladott, illetve kapott egy Páli Szabiék féle homológ bukócsövet,
lesz egy üléspróbánk, benne van kormányoszlop, ilyenkor általában mindig teljesen az ügyfél, illetve a tulajdonos pozícióra szabjuk az autót, még mielőtt össze van rakva az autó, így fényezés, illetve bármilyen munkálatok, kézifék, váltópozíció, kormány, pedálgép, stb. Ilyenkor teljesen összerakjuk még fényezés előtt az autót, minden tank bele fog kerülni, ülések, minden az ég adta világon, hogy a fényezés után már úgymond egy furatot se kelljen csinálni az autón. Amit már egy másik adásban, nem tudom pontosan melyikben, őt is láthattatok, egy 1502, amiben egy 16 szerepes stroker lesz, 4 pillangóval. Őről egy picit csend volt az utóbbi időben, mivel a tulajdonos elvitte karosszériázni az autót, és most hónapok múltán visszakerült az autó, mert nem is úgy haladt, illetve a karosszéria munka minőségét azt hagyjuk is inkább talán. Most visszakerült az autó, egyébként már a célegyenesben van, az összes ilyen néhai sérülés, karambol, illetve mindenféle utólagos kókányolás, tákolásnak a nyomait megszüntettük az autón, az egész motortere szét volt verve, ő már volt már turbós, szegényként már minden volt, őnek is a karosszéria munkája hamarosan véget ér, utána megy a fényezőbe, ő is szerintem egy olyan autó lesz, ami mondhatni, hogy be fogtok neki szarni. Mindjárt csend. Mi a f*** van? Hány kamerát hoztak? Pucsra készültök? Buládot adok kisorolást. A mafiózókról. Én tartottam előadást, hogy feltartsak mindenkit, amíg forgat. Ennyi, kösz szépen. Ráírjuk a rendszámot. Már még van 2 perc. Mi? Van még 2 perc. Mikor? Forgatás? Az nem az ebédidőből. A bevezetőben megemlítettem, hogy szót fogunk most már ejteni olyan autókról is, amit személyesen ti kértek, és szó esett az S4-ről is, hogy beszéljünk egy picit. Maga az autónak a rövid története, vagy amit mit tudunk az autóról, vagy hozzánk került, elég furfangos. Annak idején Németországban egy rendőrségi telephelyről vásároltuk meg az autót, ugyanis fiatal német cserediákok avval szórakoztak, hogy felüljáróról kavicsokat dobáltak, és egy óriási követ bedobtak a jobb oldalt. A sofőr megijedt, és az autópályán is szalagkorlátról szalagkorlátig ment az autó. Így került hozzánk tulajdonképpen. Mi rendbe rakosgattuk az autót, nincs egyébként még teljesen készen, vagyis a karosszériája az úgy megvan. Egy eredeti Imola Yellow egyébként az autó. Az Audiról, az S4-ről, aki esetleg nem ismerné a típust, 2.7 biturbo, V6, 265 lóerős. Igazából egy nagyon nagy potenciál van ebbe a motorban, nagyon sokan szeretik tuningolgatni. Nekünk is régóta elképzelésünk, hogy az autóból szeretnénk egy olyan kis tuningolt autót csinálni, mint amiből nagyon sokat látunk a közösségi médiában, hogy egy nagyon jól tuningolható autó, összkerékhajtású, 6-os kéziváltós, a másodikja nagyon szeret szinkronosodni, de összességében egy nagyon szerethető autó. Maga ebbe az autóba egyébként ez MTM tuningos, így jött Németországból be az autó, ezen kívül van alatta egy KV variant 3 futómű, illetve egy komplet rozsdamentes Supersprint kibufogó rendszer. Nem is tudom, mikor mentem vele utoljára, szerintem egy pár éve, szegénykém eléggé be is van itt pókhálósodva, de mindenképpen tervünk között szerepel az autónak a teljes felújítása, és valami szeretnénk egy kicsit, hogy durrogjon, lángoljon, szeretnénk rá majd 4 normális felnit,
Nagyjából ezek a terveink az autóval. Egyébként 97-től 2002-ig gyártották. Hát már azt mondanám, hogy egy nagyon népszerű és elég jó értékálló autó vált belőle. Annak idején, hát körülbelül egy 8-10 éve van ez az autó nálunk, akkor még relatív nem egy olyan óriási értékű autó volt, de a színe az mindenképpen tetszett, meg annak idején még nagyon tombolt a Volkswagen, illetve az Audi szerelem nálunk. Ennek a szerelemnek ő egy maradéka. Rengetegen kerestek egyébként az autó eladásával, hogy nem esetleg értékesítenénk, de egyelőre úgy gondoljuk, hogy nem szeretnénk eladni. Mint ahogy a bevezetőben, illetve az előző részben is boncolgattunk ilyen Magyarországon most menő, klasszik autós, BMW-s, nem is tudom, hogy fogalmazzak, elméleteket, teóriákat, stb. Most is fogunk boncolgatni, vagy igazából azért állok bele ebbe a témába, mivel naponta körülbelül 200 darab üzenetet kapok, hogy miről mi a véleményem, hogy gondolom, stb. Megpróbálom így a videókban majd elmondani. Úgy tűnik, hogy érdekel titeket, mert nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk az előző részekről is. Ismételten bővült a gyűjteményünk 2 darab E30-al, mondjátok nyugodtan, rohadjak meg, mert az van, hogy az összes E30 már Kárainál van. Csak hogy mindenki azt mondja, hogy nincs már, nem lehet, lehetetlen, stb. Stb. Ő például egy kislámpás 320i, kaptam egy telefont egy nálam idősebb úriembertől, hogy az autót szeretné értékesíteni, nem szeretné hirdetgetni, nem szeretne alkudozni a tesókkal, nem szeretne félig leégett Dodge pályát beszámolni, semmi ilyesmit. Ő nekünk szeretné eladni az autót, úgy látta, hogy szeretjük a márkát, és úgy gondolja, hogy az autó nálunk jó kezekbe lesz. 320i kislámpa, 85-ös, ha jól emlékszem, vagy 86-os, félbőr combtámaszos fűthető sportbelső, gyári légzsák, gyári klímás, meg van az autónak még egy jó pár ilyen E30-szakban ritkábbnak mondható extrája. Az autó mondhatni teljesen gyári állapotban van, rozsda szinte semmi. A bal eleje volt sérülve, egyébként teljesen gyári az autó. Az árát azt nem szeretném elárulni, mondjuk teljesen mindegy, hogy mennyiért vettük, mert úgyse fog az autó értékesítésre kerülni egy jó darabig, de 6 számjegyű összegről beszélünk. Nagyon-nagyon hosszú éve egy tulaj, garázsban tartott, csak ezzel azt a teóriát szeretném egy picit szertefoszlatni, amit mostanában tapasztalok én is, meg mindig úgy érzem egy picit, hogy úgy hülyének néznek az emberek ezekkel az ilyen 800, 1 millió, 1,5 millió forintos menthetetlen E30-akkal, amit egy picit azt tapasztalom, hogy az országban ilyen mindenkinek nagyon tetszik most ez a történet, hogy akkor E30, a sógorom ilyet vett, apósom ilyet vett, anyósomék ilyennel jártak a Balatonra annak idején, mindenki ilyet szeretne, el is kezdték felvásárolgatni, rájönnek, hogy az autónak a felújítása az nem csak annyiba áll, hogy beszaladok az Unixba és veszek 4 darab talpas támcsapot, hanem ennél azért sokkal nagyobb volumen, annak ellenére, hogy egy tök egyszerű autóról beszélünk, idézőjelben. Azt látom, és ki is mondják ezek az emberek, akik akár minket is megkeresnek, és ilyen, hagyjuk is inkább milyen árakkal próbálnak minket, nem tudom, hogy mi erre a legjobb szó, megvezetni, vagy becsapni, mikor elmondom neki, hogy ne haragudj, ez az autónak az ára, amit te kérsz, illetve az állapota, az egymással egyáltalán nincs összhangba, és el is mondják, hogy ők várják a madarat. Én ezekkel a dolgokkal nem nagyon tudok azonosulni. Én úgy gondolom, hogy az összes autó, amit mi árulunk, a legtöbbi 1-2 órán belül, de általában egy pár napon belül el szokott kelni, azért, mert mindig próbáljuk az árakat úgy realizálni, hogy az piacképes legyen, illetve ebbe a mostani, nem is tudom milyen piacnak lehet ezt az egészet nevezni, abba maximálisan elférjen az autó, úgyhogy röviden, tömören ennyit szeret. Egyébként még sikerült egy másikat is venni, ő egy ilyen ősmagyar Mercuros autó, annyi sajnos otthon lefestették ecsettel az egészet, mert így jobban tetszett a kedves tulajának, de ezen kívül annyira nincs rossz állapotban, a motorja tökéletesen működik, jön, megy. A motortere például tök gyári, minden kis gyári műanyag, alsó burkolat, mindene megvan az autónak. Egy pár százezer forintba került a kocsi,
és úgymond tökéletesen működik, belső kultúrált, ABS-es, hogy ilyen üres karosszériákat, meg ilyen menthetetlen autókat küldenek nekünk több 100 000 forintért, és mikor azt mondjuk, hogy köszönjük szépen, nem kell, akkor azért mondjuk, mert azért lehet még venni olyan autókat pár 100 000 forintért is, amikkel érdemes foglalkozni, csak sajnos ezeknek az autóknak a nagy része már olyan, hogy gazdáról gazdára száll, mindenkit elrettentettek a szerelő karosszériások, hogy ez milliókba fog kerülni, és mindenki görgeti tovább, adja. Egy picit azt érzem, hogy úgy mindenki megpróbálja becsapni a másikat, mert nem azt mondja neki, hogy figyelj, én azért adom el a kocsit, mert elvittem egy szerelőhöz, és azt mondták, hogy x millió forint a felújítás. Anyósom rosszul lett, bevitték a kórházba, kerítést kell csinálni, stb., hogy mindig van valami mese vagy valami mondóka, és nem az igazság van elmondva. És ezúton szeretnénk megköszönni az autónak az előző tulajdonosának, hogy ránk bízta a szerelmét, illetve az életének egy részének a hű társát. Megígérjük, nagyon-nagyon fogunk az autóra vigyázni, és csak épülni, fejlődni, illetve megújulni fog az autó. Nagyon szépen köszönjük még egyszer. Több videóban is láthattátok már, meg a motorokkal kapcsolatban is érkezett egy jó pár megkeresésünk, hogy miért vannak itt ezek a GSX-erek. Nem tudom pontosan az évszámot, de nekem gyerekkoromnak egyik meghatározó momentuma volt ez a motor. Ilyen nem voltam még 18 éves, ilyen 17 talán, és akkor már egy légolajos, ilyen tigriscsíkos GSX-szerem volt, úgyhogy a szüleim nem is nagyon tudtak róla, meg jogosítványom sem volt. Avval jártam A1-re vizsgázni, ott az oktató külön kihangsúlyoztam mindig, hogy legalább ne a GSX-errel járak már Kresszre. Annyira nem akarjuk még lelőni a poént, de ővelük is lesznek tervek. Ez a 90-es évek klasszik sportmotorjaival szeretnénk egy kicsit foglalkozni komolyabb szinten, de erről majd a következő adásban egy picit bővebben. Nagyon szépen szeretném megköszönni az idei évben a megtisztelő figyelmet, illetve bizalmat, meg azt a rengeteg pozitív dolgot, amit kaptam tőletek. Jövőre találkozunk, iratkozzatok fel, nézzétek a csatornát, jövőre még jobb tartalmakat próbálunk nektek gyártani. Sziasztok! Most pedig térjünk át az előkészítő műhelybe. Most pedig át... Ez nem jó, ezt csináljuk. Mint ahogy a bevezetőben is beszéltünk arról, hogy az összes epizód... Várjál, újra. Ne szolgáljunk egy pár információval? Na, Mazsi, mint mondunk akkor.